Sziasztok, itt vagyunk újra, és jó pár héttel ezelőtt volt i4-es villanyadásunk, amihez most azért azt gondolom, hogy lesz mit hasonlítani, hiszen van itt most, hála jó Istennek, benzinmotorral megáldott autó BMW-ből, tehát lesz hang is a mai adásban. És az egyik, amivel kezdeni fogunk, az, hát mondhatjuk, hogy nem ellenfele, de legalább a családba tartozik. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Csabi, mit kell tudnunk arról, ami a nekünk jobb oldalon, nézőknek bal oldalon áll? Igen, akkor tehát hiányoltátok a 4-es Grand Coupéről szóló előadást, és ezt folytatnám. A PR Csabát kérjük, a nagymamárja várja bejáratnál. Az Audi és Mercedes rajongó nézőinket kérjük, egy negyed órát tekerjenek bele, kb. Ott meg lesz. Igazániból azt fogjátok látni, hogy amíg a Csabi közeléje van és jár a szája, addig. Utána... Igen? Na tehát, a 4-es Grand Coupé különböző hajtáslánccal elérhető, ugye van dízel, van benzines, és van teljesen elektromos is az i4. Na most ő a benzines, és abból a kínálat csúcsa BMW házatáján belül a M440i X-Drive kivitel, tehát 6 henger, 3 liter, 374 lóerő, úgyhogy ő a legerősebb benzines kivitel. Teljesítményben az i4-esnél, az M50-esnél gyengébb, viszont súlyba könnyebb, úgyhogy nagyon... Mennyivel könnyebb? Hát sokkal. Nem mered kimondani, értem? Jó van? PR Csaba, hát sokkal. De cserébe meg a 40-es verziónál meg egy picit erősebb, minimálissal. A 40-esnél egy picivel erősebb, viszont összkerékhajtású. Igen. 8 fokozatú váltó természetesen. És ő már egy mild hibrid hajtással rendelkezik, ennek ellenére 344 lóerő, vagy 374 lóerő a katalógus adata, de van benne még az a 11 lóerős ilyen boost funkció is, hogyha fel van töltve az a nagyon pici akkumulátora. Ez igazándiból ugye olyan óriásit nem dob rá, egy padlógázas gyorsításnál tud még jól lenni, de hát azért a 374 lóerővel se fullad bele az autó sehol, úgyhogy rendben van. Egyébként visszatérve közel 400 kilóval könnyebb, tehát azért sok. Hát az akkumulátorcsomag viszont magasabban van a súlypontja, hiszen ez ugye hagyományos építésű autó. Másfél másodperc volt az i440 és az 50-es verzió között időben. Nyilván a 40-es meg fogja tudni verni, mert hát összkerekes, picit erősebb is, tehát kézenfekvő, hogy megveri. Azon a másfél másodpercen belül hova gondolod? Igen, oda. Én ugyanoda, hogy én bátrabb meg se kérdezlek, te mondjad bátrabban. Mert hát az nem teljesítmény oda bekerülni, mert hát ezeket a katalógus adat prognosztizálja. Azt kb. Tudnia kell, mint az M50-nek, hogy mind a kettő M-Performance modell. És 47-0-át? Azért, mert hogyha belegondolsz, pont arra panaszkodtunk, hogy az 50-es ugye csak egyenesben ment gyorsan. Mondjuk igen, ezzel meg ki tudtok majd gyorsítani a kanyarokat. Hát jó, csak nem 795 Newton. De az könnyebb. Egyébként igen. Tehát én ha belegondoltok, a 47-0 az nem egy őrült idő a utcai sportautók világában. Nem. Például nem tudom, hogy a korábbi 440-es mennyit ment. Az 48. Az 48. Volt egy sima kupénk. Amire azt mondtátok, hogy nem volt jó a gumia. Igen. Azt mondom nektek egészen pontosan. 48-500, tehát annál másfél másodperccel gyorsabban. És volt egy M340i X-Drive. M340i X-Drive, az 47-400. Na, én oda körülre várnám. Hát tehát, akkor lehet, hogy még a végén igaza lesz Jánosnak. Tehát az M50-hez kéne, hogy közelebb kerüljön. Én jobban szeretem a pozitív meglepetéseket. Ennyi. Tehát János azt mondja, hogy a másfél másodpercen belül közelebb kell lennie az 50-hez. Én fél másodpercen igazándiból mind a kettő egy M-Performance modell. Tehát, hogy ezt a kettőt illene összehasonlítani, az M50-es i4-est, illetve az M440-est. Játszátok le, és végre az lesz, hogy mindkét pilótánknak az eredménye fontos lehet, nem csak az első, mert ez nem merül. Úgyis ő a... Herr PR, meregítsen be. Jó. Meregítsen be. Milyen gumi van, mondjuk el a nézőknek. Azt tudom, hogy új. Francia. Francia, 4S vagy mi? 4. Michelin. De új. Akkor azért gumikülönbségünk is van, mert hogy a másikon a olasz gyártó volt. Azt ne felejtsük el. De az is egy jó gumi. Jó, tudom. Azt mondja, Mit talált? Hát csak, hogy motorhang, hogy beindult, hogy...
Manapság már örül az ember. Nekem ez az új szín is nagyon bejön. Szép. Nem tudom, most ez a de képzeljétek el, hogy ennyi idő után elkezdtem megszokni már az elejét. Én nem. Már fel se tűnik. Én nem. Főleg úgy, hogy... Jó, mondjuk úgy, hogy a másik oldalon egy olyan van, ami szép. Taktikusan idehozott a BMW egy másikat, ami szép. Igen. Nekem pont ez a vese magassága. Én ugye, amikor ezt teszteltük utcán, akkor mondtam, hogy az elejében szerelmes vagyok, meg gyönyörű. A hátulja az India és Kína között valahol a hajón sikerült levarni benne, mert kicsit sokat nézték a koreai márkákat. A Né Grand Coupé, ez egy gyönyörű autó. Gyönyörű autó, egyről a vesével nem tudok kibékülni, még mai napig se, de ez annyira szép. Nekem egyébként most mind a kettővel új modell, hogy ez az új kilincs is. Már beszéltem olyan, aki nem tetszik, nekem tökre bejön, hogy ez új kilincs. Alapvetően szerintem szépek az új BMW-k. Majdnem mindegyik új. Ami most a piacon van autó, nagyon szép. Például nekem a 8-as, ugye szintén ilyen keskenyves, az egy gyönyörű autó. Abból is a Grand Coupé tetszik jobban. Valahogy ezeknek a kupéknek most már jobban áll. Érdekes volt, megszoktuk. Hát és mennyiben használhatóbb autó, mint a sima? Ugye milyen kis szépen melegíti a gumit, hogy persze. Lassan ilyen Forma 1-es felvezetőkkel van. Konkrétan kicsit azt érzem már, hogy már olyan taktikák vannak. Kapja, hogy... Igen. És nézi a gumihőmérsékleteket folyamatosan a kijelzőben. Nyomás lehet bennük nézni. Tudom. Óriás az egész kiállás, óriás a szín, és akkor megjön egy ilyen vad hang, meg egy picit rárúg a gázra, és úszik keresztbe hosszába, és ezt nehéz összeegyeztetni a szememnek. Alapvetően ez egy sportos kiállás, szerintem. És akkor már illik is, hogy keresztbe jön meg. Hogyne, persze. Szinte látom magam előtt, hogy az orvostulaj a Blahán elúsztatja keresztbe az elágba. Szerintem 4-es Grand Coupé fiatalabbak. Azt mondod? Lesznek. Az orvostulaj az a 5-ös meg a 7-es lesz. Vagy 6-os. Én tudjuk, ti bármivel képesek vagy vagytok ugye erre. Most az X567. Igen. Az... Igen, de hát ha csak magunkból indulunk ki, akkor te képes vagy X7-esre is keresztbe menni, úgyhogy akkor az orvostulaj is. Ja. Nem olyan eszeveszett a hangja, mint amire számítottam. Nem, a kultúrát. Mostanában rosszul ítélek szemmel, de én nem látom 47-0-nak. Egyelőre nem. Mennyivel jobban fordul? Igen, jobban, korábban tudod kigyorsítani. 105. 105, látod? Hát semmi. Vagy hát nem semmi, de 106 volt a 40-es, és 110 volt az 50-es tempója. Egyenesben szerintem nem tudja azokat. Kirakta egyenesbe, hogy oda jól tudjuk kigyorsítani. 96. Bocsánat. Oh. Ezred. A teljes idő 1 perc 33,99 ezred. Mondom a sok-sok rossz hírt. Az egyes számú az, hogy pontosan a másik 440i mögött van. Cserébe 3 tizeddel van mögötte, tehát nem kicsivel. És nagyobb. Igen. És 1,1 másodperccel gyorsabb, mint a... Félrebeszéltem, nem másfél van a két autó között, hanem 2,5, és így 1,1-jel van az i40 előtt. De hát ugye alapvetően meg 1,6-tal van a M mögött, vagy az M50 mögött. Na, mi a helyzet? Ki kell javítanom magamat, Na. mert matematikai problémákba kerültem. Igen. Vissza kéne adnom az érettségit. Tehát nem másfél, hanem 2,5 van a két villany között. Ez volt csak, amit hülyeséget beszéltem.
így a 40-esnél 1,1-del tud gyorsabban menni, viszont 1,6-tal le van maradva az 50-estől, és ami a másik fájdalmas hír, hogy a kétajtós változatánál, a 440 X-Drive-nál, amin állítólag rossz gumi volt, annál 3,1-del lassabb. Nem. De. Ott van előtte, nem? Hát az mögötte van. 440 X-Drive, ez meg mögötte van. Igen, de 1,1-del, bocs. Olvasd is rossz. Jó, hát belesüt a nap, de A 1,1-del. 6-os az egyet több, mint az 5-ös. De mindegy, majd A írok egy 4-eshez listát. hasonlítottam. De arra azt mondtátok, hogy azt nagyon meg minden. Igen, nem tudom, nekem azért csúszkált, tehát küzdöttem vele elég lelkesen. Nem tudom miért, megmondom őszintén, tényleg hiába vadi új a gumi, meg minden, én csúszkáltam vele ezzel most. Élményben tök jó volt, tehát abban nincs hiba, tök más érzés, mint egy i4-est vezetni teljesen. Az M50-hez képest még végképp, tehát ez egy ilyen klasszikusabb autó, hangja van, kijáraton gyorsít, de tök sokat megy a hátulja, elképesztő. Nem is tudtál nagyon nagy tempót nyerni, de mert így is 105, kerékkel csúszott át az egész. 105-tel mentél át. Tehát az bőven érdekes, lassabban. hogy hiába ez a súly előny, és az azért érezni, de ettől függetlenül valahogy az össztapadás az kevesebb. Úgyhogy nem mertem gyorsabban átmenni, mert csúszott így is. És utána a balosba is meg kellett fékeznem rendesen, és nagyon éppen, hogy elfordult, ott is még bele kellett korrigálnom, hogy a hátulja ne üsszön el. Tehát nagyon érdekes volt ilyen szempontból, hogy valószínűleg túl sokat küzdöttem vele, de ennek ellenére nem érzem, hogy az M50-et meg tudná szorítani. János, nézzük. Hát, ha ebből tudsz még faragni, mert most ugye van esélyünk. A feeling jó, csak a stopper Nem azt mutatja. Hozza, amit kéne. De egyébként meg nagyon jó a hang, meg hiába összkerék, az eleje nem zavaróan dolgozik, tehát olyan szépen mozgatja a hátulját. Megint kiemelném egyébként a 340D-nek, ami ugye ráadásul kombi verzióban volt nálunk, az M340D-nek az idejét, ami csak 3,1-del lassabb ennél. Hogy nézzem meg? Az tényleg 3,1. Ahelyett, hogy itt engem szivatsz, inkább értelmezte, hogy mit akartam mondani. Egy jó Legközelebb dízel. rendes szemüveget kéne hozni, nem napszöveget. Nincs neked dolgod? Szóval, hogy Hát a M340D az is egy elképesztő jó autó, de igen, annál többnek kéne lenni, az az igazság. Úgyhogy ez most pedig tényleg új gumi, minden, tehát minden adott, ami egy gyors kört eredményezhetne, de 1,1-del gyorsabb csak, mint az itteni bérgokárt, úgyhogy ha valaki olcsóban akar ilyen tempóval menni, akkor ki kell jönni bérgokártozni. igen, csak család nem fér nehezen olyan fér bele. jól el. De Igen. ez ilyen. Szóval igen, ennél mondjuk egyel azért lehetne gyorsabb. Igen. Úgyhogy- Megnézzük, hát ha tud faragni belőle János. Amit meg egyébként észrevettem, hogy olyan eszemeszett hangja nem volt kívülről, tehát a kulturáltságot. Belül kellemes hangja van, persze. Figyelgest kívülről, inkább a kulturáltságot érzem, nem ezt a magamutogatós hang élményt. Nem, hát azért ez egy M Performance, tehát ez Igen. nem egy M modell, vagy hát nem az a M modell. Azért az 2-vel jobb. Lehet, hogy segít Azért is rajta. szenved, hogy be tudjon fordulni a valósba. Lehet, hogy segít. Ugye vadi új gumi, lehet, hogy most kopott le a szilikon úgy rendesen róla. Pedig a felvezetőkörön azért kicsit próbáltam jobbra-balra mozgatni. Én remélem, hogy ő még sikerül belefutnia egy picivel jobb időbe, meglátjuk. Egyébként érzésre tényleg annyira más, mint az i4-es, teljesen más. És nem azért, mert hogy jobb vagy rosszabb, csak egyszerűen tök más a kettő. Tehát ott is a 40-es és az 50-es között tudom, hogy ott is volt különbség. Hát ez mondjuk gyorsnak nem. Úgy érzem, elengedte a második kört. Vagy kicsúszott a kezéből. Na ez ad gázt a kormányszögnél is. A teljes idő 1 perc 34,508-as. Ebbe is merül az aksi. Hát a mild. A rásegítő saksi. Aha. 49,6.
Akkor ezt ne gyors menésre vegyétek, hanem inkább túrázásra. Színházba járós. Színházba járósba lesz, igen. Pedig egyébként vezetni nagyon jó élmény, csak ezek szerint lehetne gyorsabb. Igen. De aki szlalomra vagy ilyen pályanapra akar kimenni, az egy... Akkor az nem ezt. Az egy M-eset vegyen. Igen. Egy másodperccel lassabb volt az első köröd, amit azért csodálunk, vagy csodálkozunk rajta, mert egyébként jónak tűnt a menés, és egyébként az átmenési sebességet 2 km/h gyorsabb volt, mint a Csabié. Kimereti már. Ott láttam, hogy volt feladat. Volt meló? És itt a népnek akarták kanyarodni, vagy ez így sikerült? Nem, igazából mind a két kör arra volt, hogy próbálgattam mindenféle vezetési stílus, hogy hát ha valahogy úgy el tudom fordítani, hogy utána rájövök, és itt a végén már így rárugtam a gázra, hogy akkor lehet, hogy teljesen le kell padlózni, de onnantól kezdve nagyon elmegy a hátulj, és akkor még inkább. Tehát egy kicsit furcsa, hogy tényleg túlsúlyban van nagyon a hátulja ahhoz képest, hogy összkerekes. És a második körre szerintem főleg ott, amikor elcsúsztam keresztben, el is kezdett elmelegedni a hátulja, még inkább egy ilyen küzdködés volt, hogy legalább íven tartsam. De hát folyamatosan küzdöttem vele. Én bármit kitaláltam, ilyen így kanyarodok, úgy kanyarodok, szögletesen megyek, vagy gyönyörűen íven megyek, egyik sem működött, úgyhogy ennyi. Kicsit jobbra számítottunk, de most egy pici szünet, és aztán visszatérünk egy olyan autóval, ami talán meg tudja verni ezt a kocsit, hogy meglátjuk. Támogatunk a játéknet.hu. Játékok bombaáron a netről, akár másnapra. Reklámépítészeti megoldások 20 éve a G-Ban Partners Kft-től. A műsor támogatója a Hedó Kft. Az út, ami összeköt. Megsérült a szélvédőd? Az Ixon Kft. Nálad a helyszínen megjavítja. Látogatószámlálás, 95% feletti pontosság, nagyvállalati referenciák az Xperion-tól. Már vissza is tértünk, Csabi, újra hozzád fordulok, és kérlek mutasd be ezt a verziót, mert tudom, hogy ültem ilyen új kettesben, igaz, az 220 dízel volt, az nagyon tetszett nekem utcai teszten, János elvitt vele kirándulni, de azért ez egy picit más tud, és ha jól tudom, ebből a kettesből ez egy eléggé bitang verzió. Így van, jelenleg ő a legerősebb az új kettesből, hiszen ez az új kettes sorozat, biztos most már azért néhányat láttak a kedves nézők az utakon, ez a vadonatúj verzió, és a műsor apropója az is lehetne, hogy hasonló motorizáltság, hasonló hajtáslánc, hiszen ő is egy 40i, tehát ugyanaz a 3 literes, 6 hengeres, 374 lóerős benzinmotor van benne, ugyanúgy összkerékhajtással, ugye egy M-Performance modell, csak nyilván rövidebb tengelytáv, kisebb tömeg, úgyhogy nagyon kíváncsi leszek én is, hogy a kettő hogy viszonyul ilyen szempontból egymáshoz. Ő még nem mild hibrid, azt tudni kell róla, de igazándiból ez olyan óriási különbséget nem fog okozni. Emlékszem, hogy a régiből volt ilyen kupás autó, Nordschleife-re, ebből egyébként tervez a BMW majd valami fiataloknak játszós autót? Ez egy jó kérdés. Ugye az előzőből, a hátsó kerekesből volt ez a márkakupás, még annó M235i, aztán M240i-re átnevezve, de az végül is ugyanaz maradt, és akkor utána még az M2 CS-ből lett egy márkakupa, ami ugye egy limitált sorozatú autó volt, és most még az fut több országba. Vélhetően majd idővel, de nem most, ez is valahogy folytatódik, hiszen a GT4-es alá, ami egyébként ugye 23-ra fog bemutatkozni az új M4 GT4, az alá biztos, hogy még egy ilyen beszálló kategória, vagy egy ilyen márkakupás autó illene, jelen pillanatban azt még nem tudni, hogy miből lesz. János, mentünk az előző verzióból M240i M-Performance-szal, az 49.969, tehát épp hogy befért 50 alá. Én ettől a kocsitól jóval jobbat várok, te hogy viszonyulsz hozzá? Én is, azon nem egy acélos idő, valószínűleg ott is nem a legjobb gumi volt rajta. Alapvetően ezek egy nagyon jól vezethetők, ugye a 1-es is, meg a 2-es is szerintem inkább arra megy rá, és bevallottan a BMW kínálatában is ebbe akartak a legtöbb ilyen klasszikus vezetési élményt megtartani, úgyhogy én azt gondolom, hogy egyrészt a másikat is meg kéne velnie, meg azt az időt, meg nagyon a korábbit. Játsszuk le, és akkor nézzük meg, mit tudna, nagyon kíváncsi vagyok rá én is. Csabi? Megyek én. Menjél, melegíts, és aztán... Jó. Ez már úgy megszokottá vált. Pirelli. Ez milyen? Ez Pirelli? Aha. Na. Igen. P0, igen. Ez is első szeret, csillagos. Meglátjuk mennyire. Melegíts meg, aztán kíváncsi vagyok az időre nagyon. Mert én ettől vállom az inkább a meglepetést. Hát nagyon nagyot nem fog menni szerintem, de...
Marha szép ez a lila szín, nekem nagyon tetszik. Az a furcsa, hogy ez is ugye, amit a garázstözben is elmondtam, a új kettes, a régi kettesnél így konstrukciósan is nehezebb. Tehát Hát egy másik autó. Igen, tehát hogy egy jóval nehezebb, és olyan jó lenne, ha ezeknél, ami a direkt ilyen vezetési élményre inkább a könnyebb lenne. De hát ugye most már nagyon megyünk el, a 1,5 tonnát se tudja megugrani senki. Régen meg mindenki ugye, hogy hú, a MX-5-ös, mondjuk az új MX-5-ös is olyan 1 tonna. Ezek meg már 1,6, meg 1,7, meg 1,8, tehát egy... Még egy autót viszel magaddal. Igen. Igen. Hát de nézd meg méretben is, hát ez a kettes már mondjuk egy E46 3-ashoz képest. Igen. Szerintem még annál is nagyobb. Tehát, hogy azért a világ meg felé ment, hogy mindent megnövelünk. Hát minden generáció váltásnál így van egy méret növekedés. Így van. Aztán egy idő után átugrod a következő kategóriát. Igen. Ennek van hangja. Van. Ennek sokkal jobban van hangja, mint a 4-esnek. Gyorsabbak is tűnik. Hogy? Kanyarokban gyorsabbak. Jó mozog? Fú, de gyorsan jön ez a sikánon, vagy legalábbis gyorsan ment bele. Jobb, na jobb tűnik, mint a másik. Nem annyira dobálja a fenékét, érek. 111. Az eddigi leggyorsabb átmeneti sebesség. Igen, ebbe látok potenciált ebbe a kocsiba. Az egyenesbe se fullad be? Nem. Nem benne akarat. Igen. Milyen szépen jön ki. Szóval igen. Hát ez jó idő lesz. Ez jó. Ez biztos, hogy jó. Időmérés első kör 47,340 ezred. A teljes idő 1 perc 30,278. Az konkrétan századokkal van az 2014-es M3 mögött. A 340i X-Drive előtt van 1 tizeddel, ugye az egy nagyon jó idő volt, és azt halálra dicsértük, ezt a 47.444-et, ez ugye 47.340. Az i4 idejéhez képest 3 tizeddel lassabb, és a Z4 M40i, ami ugye gyakorlatilag szintén hasonló játékszer, annál pedig 200-addal lassabb, tehát hogy igazándiból nagyon ott van a helyén. Na, mondok időket. Na. Az első M2 Competitionnél fél tizeddel lassabb, a Z4 M40i-nél 2 századdal lassabb, 1 századdal lassabb a 2014-es M3-nál, és az M340i X-Drive-nál, amit imádtatok, annál pedig 1 tizeddel gyorsabb. Úgyhogy ez egy meghatározóan jó idő, 3 tizeddel van lemaradva a i4 M50-hez képest. Teljesen más autó. És hát gyakorlatilag ahhoz képest meg 1,3. Nézzük meg pontosan. Nem azért, mert nem tud számolni, csak így. 48,696, tehát 1,3. 1,3, tényleg annyi. Vigyázzál. Szerintem az teljesen jó. Ugye érezhetően sokkal kisebb, feszesebb, nagyon vicces, mert tök máshogy működik az összkerékhajtása. Azt néztük mi is. Hajlandó megcsúsztatni a hátulját, de azért sokkal könnyebben elmegy ortolásba is bejár. De én nagyon szépen tudták kimenni és a kanyarból. finoman, igen, az, amennyire hajlandó eldobni, és tényleg ilyen hátsókerék hajtásra fókuszáltan hajt, ez sokkal semlegesebb ahhoz képest. De azért kis gázadásra, vagy főleg nagyra, meg azért szépen mozgatja a fenekét, tehát hogy nagyon élvezetesen vezethető szerintem. Ami még nekem meglepő volt, hogy nagyon gyorsan és lendületesen mertél belemenni a sikánba vele. Simán, abszolút. Tehát, hogy a féke az magabiztosságot ad, tényleg jó.
jónak tűnt. János. Úgyhogy, és futóműbe ezt sokkal inkább MS-nek éreztem, mint azt. Nagyon Aha. érdekes. Tehát az tényleg egy ilyen lágyabb, Gran Turismo-sabb feeling, ez egy feszesebb hangolású dolog. Abszolút. Biztos vagyok benne egyébként, hogy a súlykülönbség a kettő között az azért nagyon sokat Hát hoz ugye most körülbelül nektek. ugye ez a majdnem 200 kg, ez nyilván sok, de ugye a rövidebb tengelytáv, a fordulékonyság, de szerintem maga az autóknak a teljesen más hangolása is. Tehát, hogy hiába ugyanúgy hívják, vagy hasonlóan hívják a kettőt, mert hogy 40i, meg M-Performance elképesztő, és számomra is nagyon meglepő így oda-vissza hasonlítgatva vezetni őket, hogy mégis mennyire más karakterekről van szó. Ezért jó, hogy egyforma körülmények között egymás után tudjátok ezeket kipróbálni. Ez egyébként különleges lehetőség, ez a legtöbb vevőnek nincs. Igen. Úgyhogy azért is javaslom, hogy minket hallgassanak. Megnézzenek is. Megnézzenek. Úgyhogy, de egyébként vezetési élményre tényleg hozza a tradicionális ilyen kettes kupé élményt, tehát ezt a go-kart jellegű, tényleg direkt vezetést. Ami még óriási különbség, hogy ennek ugyanolyan motornál van hangja. Igen? Aha, majd hallgass meg kívülről, hogy itt tudod, hogy megy. Na, szuper. Képzeld el, hogyha ilyen esetleg lenne még erősebb, azért az durva lenne, nem? Meg az átmeneti tempó is az eddigi legmagasabb volt, 111. Pedig itt is azért bele libbentettem, mert... És mégis, nézd meg, 111-en értél oda. Látod, milyen szépen mozdul? Igen, nagyon. És nézd meg, 111 neki is. Azért mondom, hogy a szépség az egy véleményes dolog, de hogy ez egy jó autó, az viszont kétségtelen. A gyorsaság meg az órától függ. Így igen. van, tehát az kétségtelen, hogy az itt adott. És jó élményben. Igen, nehezebb, mint az elődmodell. Igen, nagyobb, Persze. mint az elődmodell, de hál' Istennek a vezetési élmény ez az, ami különösen jól esik a szívemnek, hogy az Hát meg ezek szerint a van ki. tempóval sincsen baj. A tempóval sincs baj. Tehát azért a sőt, 47-3-mal azzal igen. nem kell lehajtott fejjel hazamenni. Hát nem. Ez kicsit sok Igen, volt. meg már is melegedett valószínűleg az eleje. Behajította Jánosunk. Igen, ez sok volt az elejének. Mérés első kör 48,117 ezred másodperc. 8 tizeddel lassabb, mint a 1 perc 31,413-as. 1,2. A második köre közelebb volt, de mind a kettőt te nyerted. Nagy listában viszont a 47-340 az Focus RS Plus. Kezd el újra. Focus RS Plus. Köszönöm. Viszont előtte meg ugyanúgy az M3 meg az E4 van, tehát hogy igazándiból márkán Egyébként belül. ami meglepő nekem az E4 M40i, hogy az is itt van. Igen, Az is egy tök más autó, de hogy Század. 200 van a kettő Igen. között. Igen. Pedig azért az is egy ilyen dedikált, ilyen sport roadster, ha úgy tetszik, úgyhogy egyébként az is egy nagyon jó autó. De nekem abszolút pozitív élmény ez a M240i is. 8-10-et kaptál az első körön, és kaptál hátrányt sajnos a másodikon, és milyen volt, János, az élmény? Jobb, mint ez, az biztos. Nem tudom, nekem megint az volt, mintha egy elmelegedne a gumi rajta, mert itt már előttetek Hát az utolsó befele. kanyarba itt azt elmelegedtél már nagyon. Igen, befele is elúszott, úgyhogy olyan ezzel is ilyen óvatosan kell Lábújhegyen közlekedni. Maga a vezetési élmény sokkal jobb, meg jobban kezelhető, főleg úgy, hogy nem dobja el ennyire a hátulját, de már az elején küzdöttem vele, hogy be is fordítsam valahova. Úgyhogy ilyen korcsolyázás volt inkább, de maga a kocsi szerintem sokkal jobb, meg jól vezethető tényleg. Egyébként visszagondolva, ugye miután azzal is te voltál a gyorsabb, a Jani ideje önmagához képest pont annyival jobb, mint a te időd önmagadhoz képest a két autó között. Akkor hoztuk a Tehát, hogy igazándiból standardeket. ugyanaz, igen. Srácok, köszi! Nektek is, hogy itt voltatok, kövessetek bennünket Facebookon, Instán, YouTube-on, és jövő héten találkozunk. Sziasztok! Támogatónk a Data Expert. Adatokat csak tiszta forrásból. Professzionális küzdősport és fitness felszerelések a BP Fight-tól. Sütőipari gépek forgalmazása és szervizelése a ProGape Goldex Kft-től. Ülj be te is versenyzőink mellé, és éld át a száguldás különleges élményét a Hungaroringen. Jelentkezz a Phoenix Motorsport elérhetőségein. Ha még nem tetted meg, most azonnal iratkozz fel a csatornánkra. Nyomd meg hozzá a kis csengőt, és így nem maradsz le a Lap Timing adásokról sem.